Szeretettel köszöntök mindenkit, most már világszerte mindenhol tüntetnek, amiatt a fekete férfi miatt, George Floyd miatt, akit amerikai rendőrök őrizetbevétel közben meggyilkoltak, és ebből a tüntetés hullámból, amelynek jelentős része egyébként fosztogatásokká, gyújtogatásokká alakul át, most már Budapest és Magyarország sem maradhatott ki, és a tüntetés hullám, a Black Lives Matter, tehát a fekete életek számítanak mozgalom keretén belül fehér embereket térdepeltetnek le. Mutattam ilyen videófelvételt a múltkori videómban is, sőt egy képet, ahol egy kislányt is letérdepeltetnek, és most pedig egy olyan videót láthatnak, amely George Floyd halála előtt készült, ennek tehát semmi köze a fekete férfi halálához. Azt láthatjuk, ahogy fekete úgynevezett polgárjogi harcosok egy fehér párt aláznak meg azzal, hogy a bakancsuk csókolgatására kötelezik, kényszerítik őket, bár a felvételek szerint ez az agymosott fehér pár ezt önként teszi meg. És akkor most pedig arról szeretnék beszélni, hogy miért nevezem agymosottaknak azokat a fehéreket, akik önként letérdelnek, vagy akár csak vesznek részt ezeken a tüntetéseken, és szégyellik magukat a rabszolgaság intézménye miatt. Kezdjük rögtön a fehér kiváltság kérdésével. Érdekes ez itt Magyarországon, ugyanis Magyarországon pozitív diszkrimináció csak a roma vagy cigány származású tanulók esetében működött, illetve működik jelenleg is, de ez nem a fehérekre, nem a magyarokra, hanem kifejezetten a cigány származású diákokra vonatkozik. De azért az Amerikai Egyesült Államokban is megválasztották korábban Barack Obamát Amerika elnökévé. Én azt gondolom, hogy leginkább rendőri brutalitásról beszélhetünk az Amerikai Egyesült Államok esetében, ugyanis az agymosás része az is, amikor olyan képeket osztanak meg, amin az látszik, hogy amerikai rendőrök brutálisan lépnek fel mondjuk egy fekete bűnelkövetővel szemben, de nem mutatják azokat a képeket, amikor az amerikai rendőrök ugyanilyen brutalitással fellépnek fehérekkel szemben. A múltkori videómban már mutattam statisztikai adatokat, ezekből az derül ki, hogy sokkal több arányait tekintve az olyan esetek száma, amikor fekete bűnöző támad fehér áldozatra, mint amikor fehér bűnelkövető támad fekete áldozatra az Amerikai Egyesült Államokban. Mutattam grafikont, ahol látszik az, hogy például miközben egyetlen egy fehérbőrű sem erőszakol meg fekete nőt mondjuk az Egyesült Államokban, aközben több ezren, sőt több tízezren szexuálisan bántalmaznak fehér bőrű nőket, és az elkövetők ezekben az esetekben fekete bőrűek. Ugyanezt látjuk a bűnügyi statisztikák esetében is, tehát én azt gondolom, hogy egyszerűen arról van szó, hogy a rendőri brutalitás többet vagy arányaiban nagyobb százalékban érinthet feketéket, de nyilvánvalóan ez a bűnügyi statisztikából is következik. Egyébként, ha már a számadatokról beszéltem, akkor én azt gondolom, hogy abból is nagyon sok következtetés le lehet szűrni, hogy egy adott országon belül egy állítólag elnyomott kisebbség létszáma hogyan alakult. Az Amerikai Egyesült Államokban azt látjuk, hogy a feketék aránya, illetve a száma folyamatosan növekedett az elmúlt évtizedekben. 1940-ben 12,9 millió feketebőrű ember élt az Amerikai Egyesült Államokban, ez az összlakosságon belül 9,8%-ot jelentett, aztán 50 évvel később már több mint a duplájára emelkedett a feketék létszáma, 30 millióan éltek az Egyesült Államokban, ez a lakosságon belül 12,1%-ot jelentett, míg 2010-ben már 38,9 millió fekete élt az Egyesült Államokban, ez az összlakosságon belül 12,6%-ot jelentett. De nézzük meg, hogy mi a helyzet Európában. Nagy-Britanniában például 2001-ben 54.153.898 fehérbőrű ember élt, és ők a lakosságon belül 92,14%-os többséget jelentettek. Ez 2011-re, tehát mindössze 10 év alatt 87%-ra csökkent, miközben a fekete afrikaiak száma 2001-ben még csak 1.148.738 fő volt, 10 év alatt ez 1.904.684-re nőtt a hivatalos adatok szerint, és ebben például az illegális bevándorlók nem is szerepelnek.
És akkor ezzel szemben nézzük meg azokat az országokat, ahol a fehérek alkotják a kisebbséget, hogy ott mi a helyzet, ilyen például Dél-Afrika. És még mielőtt valaki azt mondaná, hogy minek mentek oda a fehérek Afrikába, hadd hívjam fel arra a figyelmet, hogy a dél-afrikai fehérek a 17. század óta élnek Dél-Afrikában, és az is egyébként komoly vitákat képez, hogy azon a területen, ahol ma Dél-Afrika, a Dél-afrikai köztársaság fekszik, ott a fehérek, vagy mondjuk a mai feketék, mondjuk a zuluk voltak előbb, mert mondjuk a hottentották mára már kihaltak. Dél-Afrikában tehát 1904-ben 1.116.805 fehérbőrű ember élt, és az összlakosságon belül ők a 21,6%-ot jelentették. Ez 1982-re 4.674.000 főre nőtt, az összlakosságon belül azonban már csökkent az arányuk, már csak 18,3%-ot jelentettek. 1994-ben jött a fordulat, amikor Nelson Mandela rendszere, tehát a feketék kerültek hatalomra. Ebben az időben 5.191.000 fehérbőrű ember élt a Dél-afrikai köztársaságban. Ők az összlakosságon belül 12,8%-ot jelentettek. És hát mi történt a következő években? Azt láttuk, hogy a fehérek elkezdtek kivándorolni, eltűnni Dél-Afrikából. 2019-re az arányuk 7,9%-ra csökkent, és 4.652.006 fehér ember él jelenleg Dél-Afrikában. A makacs tények azonban a felforgatókat nyilvánvalóan nem érdeklik, akiknek pedig kimosták az agyát, ők pedig nem tudnak ezekről a makacs tényekről. Ezért aztán most már világszerte, itt Európában is és az Amerikai Egyesült Államokban is szobrokat döntenek le, megpróbálják átírni a történelmet, mindenhol így Nagy-Britanniában, vagy éppen Belgiumban, és persze az Egyesült Államokban is ledöntik a szobrait azoknak, akik mondjuk gyarmatokat foglaltak el, hoztak létre, vagy éppen rabszolgakereskedők voltak, de úgy látszik, hogy nincs vége ennek a folyamatnak, hiszen most már Mahatma Gandhinak az India szabadságáért, függetlenségéért, a brit birodalommal szemben békés mozgalmat vezető indiai szabadságharcosnak a szobrait is elkezdték ledönteni világszerte, mert hogy állítólag dél-afrikai tartózkodása idején valamilyen negatív jelzővel illette a feketéket, és hát olyannyira nincs vége ennek a folyamatnak, a szobrok ledöntésének, az európai história történelem megváltoztatásának, hogy például Amerikában Arnold Schwarzenegger szobrát is megrongálták a tüntetések során. Hogy Arnold Schwarzenegger, a Terminátor hogy kerül ebbe a sorba, azt már tényleg nem értem. Miért is kellene tehát letérdelnie a fehéreknek? Miért is kellene, hogy a fehérek bűntudatot érezzenek? Hát állítólag a rabszolgaság miatt. Na de hát akkor ennyi erővel a muszlimoknak, azon belül törököknek, feketéknek, araboknak is le kellene térdelnie a fehérek, vagy akár feketék előtt, ugyanis nem csak transatlanti, hanem keleti rabszolgaság is volt, csak erről most éppen a világmédia és a felforgatók nem beszélnek. 1842-ben Marokkó brit főkonzulja kijelentette: kormánya részeként világszerte arra törekszik, hogy a rabszolgaságot végleg eltöröljék, és mindent megtegyenek a rabszolgakereskedelmet visszaszorító intézkedések bevezetése érdekében. Kijelentését első Abdul Mejid marokkói szultánnak címezte, aki válaszlevelében a következőket írta: a rabszolgakereskedelem olyan ügy, amelyben Ádám és fiai idejétől napjainkig minden vallás, szekta és nemzet egyetértett. Nincs szükség ezzel kapcsolatos kérdések felvetésére sem, ugyanis ez a jelenség, tehát a rabszolgaság olyan természetes, mint ahogyan a nap felkel. A rabszolgaság intézménye valójában az ős időktől fogva létezett, Európában, Afrikában, Ázsiában, sőt tovább megyek, miközben éppen Kolumbusz szobrait is ledöntik az Egyesült Államokban. Fontos tudniuk azoknak, akik nem akarnak az agymosottak közé tartozni, hogy a Kolumbusz előtti Amerikában is volt rabszolgaság.
A keleti rabszolgaság méreteit tekintve hasonló volt a transzatlanti rabszolgakereskedelemhez, és a feltételek is hasonlóak voltak. A különbség annyiban mutatkozik, hogy keleten a rabszolgatartók azok nem fehérbőrűek voltak, hanem törökök, arabok vagy éppen feketék, és a rabszolgák nem feketék voltak, hanem sok esetben fehérbőrűek voltak. De ráadásul az iszlám országok történetében a rabszolgaság sokkal tovább tartott, mint annak a nyugati változata. A transzatlanti rabszolgakereskedelem a 15-től a 19. századig tartott, míg a keleti, tehát a muszlim rabszolgakereskedelem a 7. századtól egészen a 20. századig. És vajon a keleti, tehát a muszlim rabszolgakereskedelem az kevésbé volt kegyetlen, mint a filmekből és a politikai propagandából mára unalomig megismert amerikai feketék ellen irányuló rabszolgaság intézménye? Keleten több millió embert vasra vertek, rabszolgaságra kényszerítettek a történelem során, de például az úgynevezett devshirme rendszert a 14. században vezették be. Ennek az a lényege, hogy az Oszmán Birodalom nem muszlim részein lakókat arra kényszerítették, hogy adják át a gyermekeiket az iszlámnak, és rabszolgaként dolgozzanak. Egyes szerzők szerint félmillió, 1 millió gyermeket tettek így rabszolgává keleten. Ráadásul ezek között az úgynevezett keleti rabszolgák között nagyon sokan magyar származásúak voltak. 1554-ben Gislain Buzbek osztrák császár és magyar király török nagykövete, mint szemtanú leírta, hogy szekér számra vitték a magyar gyerekeket és lányokat, a férfi rabokat csorda számra, mint a lovakat békjóra verve, egymáshoz láncolva hajtották eladni Konstantinápolyba. Képzeljék el tehát azt, hogy az előbbi képsorokon térdeplő fehér emberek, mondjuk az Amerikai Egyesült Államokban, kelet-európai ősökkel rendelkeznek. Ez azt jelenti, hogy lehet, hogy az ott a feketék előtt térdeplő fehér valamelyik ősét egyébként az Oszmán Birodalom láncra verve rabszolgaként elhurcolta. Mégis most neki kell bűntudattal átítatva, letérdelve megcsókolni fekete polgárjogi harcosok bakancsát. Arról már nem is beszélve, hogy hivatalosan 1981-ig létezett rabszolgaság, és éppen egy afrikai államban, Mauritániában számolták fel utoljára a rabszolgatartást. Most akkor mi a megoldás? Mi is kényszerítsük térdre a törököket, feketéket, muszlimokat? Pusztítsuk el mi is Gülbaba türbéjét, döntsük le a muszlim hódítók szobrait? Nem hiszem, hogy ez a megoldás. Nem a történelem átírása a megoldás. Kemi Sebának, a Franciaországban született fekete pán-afrikai politikai vezetőnek igaza van. Ameddig multikulturalizmus van, addig lesz rasszizmus is, nem fog tudni rasszizmus megszűnni. A multikulturalizmusban ugyanis mindenre rá lehet fogni, hogy rasszista. Akár egy rendőri brutalitásra, vagy akár Arnold Schwarzenegger szobrára is. Kemi Seba hazahívja Afrikába az afrikaiakat, a feketéket. Igaza van. Én pedig hazahívom Európába a fehéreket. És csak ez lehet a megoldás. Európa lakossága egyébként is fogy. Én azért fogok dolgozni, hogy a magyarok, a világ más pontjain, a Kárpát-medencén kívül élő magyarok mielőbb hazatérhessenek Magyarországra, mert ez itt a mi hazánk.